Jó napot kívánok! Ez itt a Mónika Show. És az új témánk lesz, hogy elég hebrencs lett a feleségem. Hát, hogy ezek a népek egyáltalán nők és férfiak, nem tudom. De most akkor hívjuk be Evolina Serenátát. Jó napot, Evolina! Szerbusztok! Vegyem ki a szeméből. Oh my god! Magának ez az eredeti neve az, hogy Evolina Serenata? Nem, előtte ribanc. Kárpina voltam, 0-24. Jó. Értem. Mesélj el, hogy mi van ezzel az Éva Serenátával, a felesége? Igen, a feleségem, csak hát tudja, vettünk egy közös művületet karácsonyra, de tohatnál mondott. És a spermabankban már nem adtak többet, és spermát. És én még éhes voltam, és én adok nekem. Finom volt, de kicsit keserű, és romlott volt, és ezzel megharagudtam, és belenyomta a számba. És majd meg fulladtam. Úgyhogy most kérem, hívja be, hagyj basszam meg azt a jó locskos pináját. Hát akkor behívjuk Éva Serenátát! Jó napot, Éva Serenáta! Mesélj el, hogy magának mi volt a baj az urával? Hát az volt, hogy az Hangosabban kérem. Hát az volt, hogy... De nem hangosul, csak elváltoztatta a hangját. Az volt, hogy vettünk... Köszönöm. Vettünk egy közös művibrátort, ugye tudjuk, de most komolyan mondom, az ételt ugye basszás után lett így locskoztunk órákkal át, de komolyan mondom, és széthasználódott és kirukadt, de mi meg volt töltve geci, ét volt benne, és azt mondta, hogy én voltam. Én meg ezért, és ő ezért megbaszta a pinámat, és szétszegett, és hurotos lett a pinám, köhögött, trüsszögött, nem is tudtam leborotválni, ilyen csumbúj van rajta, meg ilyenek. Komolyan mondom, és nézzék meg, levágta a hosszú szép hajamat, rákos beteg lettem az étszétől. Ennyi volt. Aha. Várjon, kilépő. Köszönjük, Éva. Ádám, vagyis Evolina, magához műszólása van ehhez. Hát szóval ez úgy történt, hogy karácsony reggelén mondtam neki, hogy jöjj reggel te faszomnak, azt mondtam, hozd a sült krumplimat, jó? És ő nem hozta. És karácsonykor megvettük ugye a művibrátort, és... Várja már meg, hát ezt mutatta magának. És hogy rákegyem meg, és éces lettem, és hirtelen, és hát tudja, új hajam nőtt már megint vedlem, és hát, ha felvenném, megköszönném, jó? Bazd meg, a szemgolyómat nem veszed meg, kurva. Na jó, ennyi elég volt, állítsd le, kurva.